Ezután Punchinello odament, megnézte, és azt mondta neki, hogy Punchinello, te nagyon értékes vagy nekem. Azt mondja Punchinello, hogy én? Hát de nézd, rajtam mennyi sok szürke pont van, még a festék is repedezik rajtam. Azt mondja a mester, én alkottalak, az enyém vagy, ezért vagy értékes nekem. Mi is belegondolhatunk abba, hogy nem mindegy, hogy éljük az életünket, mert nem a miénk. Ezt mi ajándékba kaptuk, és nagyon vigyáznunk kell, hogy élünk. És kívánom mindenkinek, hogy olyan életet tudjon élni, hogy mikor eljön az Úr, akkor elvigye magával. Amen.